Sziasztok! Üdv újra a csatornán, én Tibi vagyok, és a mai videóban Donald Trumpról lesz szó. Az Egyesült Államok 47. elnökéről, aki nem csak a politikában, hanem a szórakoztató iparban is meghatározó figura. Olyan történeteket fogtok hallani róla, amiket biztosan nem tudtatok eddig, és garantálom, hogy némelyik annyira meglepő lesz, hogy kétszer is meg fogjátok hallgatni. Trump és a pankráció. Donald Trump kapcsolata a pankrációval sokkal mélyebb, mint ahogyan azt sokan gondolnák. Már a 80-as években, amikor még World Wrestling Federation volt a név, Trump aktívan részt vett a szervezet életében. Az ő Trump Plaza nevű szállodája Atlantic Cityben volt az egyetlen helyszín, amely két egymást követő évben is otthont adott a 4. és 5. WrestleMania-nak. Ez óriási megtiszteltetés volt akkoriban, hiszen ez a pankráció világ legfontosabb eseménye. Trump nem csak szponzorként, hanem aktív résztvevőként is megjelent a ringben. A legismertebb megjelenése 2007-ben volt, a 23. WrestleMania-n, ahol a milliárdosok harca névre keresztelt sztoriban vett részt Vince McMahon, a szervezet alapítója ellen. A tét óriási volt. A vesztes félfejét kopaszra kellett nyírni a meccs után. Trump Bobby Lashley-t választotta képviselőjének, míg McMahon umagára szavazott. Szerencsére Trumpnak Lashley győzött, így McMahon feje került a borotvához. Trump annyira beépült a wrestling kultúrájába, hogy 2013-ban bekerült a hírességek csarnokába. Érdekes, hogy sok szakértő szerint Trump politikai stílusa nagyban hasonlít a pankráció showbizniszre. A drámai gesztusok és a konfliktusokra épülő narratíva mind-mind onnan eredeztethetők. Alkoholmentes élet. Donald Trump egy olyan ember, aki sosem ivott alkoholt életében, és ennek mélyen személyes okai vannak. Bátyja, Fred Trump junior alkoholizmusa miatt halt meg 43 éves korában, ez pedig óriási hatással volt Donaldra. Fred Jr. eredetileg a család ingatlan birodalmának örököse lett volna, de az alkohol tönkretette az életét és karrierjét is. Donald gyakran mesélte, hogy bátyja halála előtt figyelmeztette őt. Donnie, soha ne igyál, soha ne dohányozz! Trump ezt a tanácsot szó szerint megfogadta, és máig tartja magát hozzá. Nem csak alkoholt nem fogyaszt, és nem is dohányzik, kávét is ritkán iszik, inkább diétás kólát fogyaszt, napi 12 darabot is. Ez az életmód nem volt könnyű egy olyan közegben, ahol üzleti vacsorák és politikai események során az alkoholfogyasztása szinte elvárás. Trump gyakran Coca-Colát vagy vizet kért, amikor mások pezsgővel kocintottak. Egy alkalommal azt nyilatkozta: nézem az embereket, ahogy részegek lesznek, és gondolom magamban, hogy mennyire szerencsés vagyok, hogy soha nem mentem bele ebbe. Ez a döntés nem csak egészségügyi, hanem üzleti előnyöket is hozott neki, hiszen mindig tiszta fejjel tudott tárgyalni és döntéseket hozni. A szakértők szerint ez is hozzájárult ahhoz, hogy 70 éves kora után is ilyen energikus tudott maradni. Gyerekkorban katona. Donald Trump 17 éves korában a New York Military Academy-re került, ami gyakorlatilag egy katonai bentlakásos iskola volt. Ez nem véletlenül történt. Édesapja, Fred Trump úgy gondolta, hogy fia túl lázadó és fegyelmezetlen, ezért keményebb nevelésre van szüksége. A fiatal Trump kezdetben nehezen viselte a katonai fegyelmet, de végül kiváló eredményeket ért el. Nem csak jó tanuló lett, hanem sportoló is, baseballban és amerikai futballban is jeleskedett. A legmeglepőbb azonban az, hogy Trump elérte a kadétkapitány rangot, ami azt jelenti, hogy ő irányította a többi diákot. Az iskolai évkönyv szerint Trump hírességre és gazdagságra vágyott már akkor is. Érdekes adalék, hogy Trump már 18 évesen megtanulta, hogyan kell embereket vezetni és befolyásolni, ez később a bizniszben és a politikában is jól jött neki. Az iskolában megtanulta azt is, hogyan kell megjelenést és fegyelmet tartani, ami később a márkájának szerves részévé vált. Az akkori osztálytársai elmondása szerint Trump már akkor is nagyra vágyó volt, és mindig a középpontban akart lenni. Egy alkalommal azt mondta egy interjúban: a katonai akadémia megtanította nekem, hogyan nyerjek, de ami még fontosabb, megtanította, hogyan ne veszítsek. Ez a mentalitás végigkísérte az egész életét. Trump, a filmsztár. Trump több mint 25 filmben és tévésorozatban szerepelt kisebb-nagyobb szerepekben, sokszor önmagát alakítva.
A legismertebb szerepe Kevin McAllisterrel a Reszkesetek betörők 2 című filmben volt, amikor a kisfiú útbaigazítást kért tőle a Plaza Hotelban. Érdekes, hogy Trump tulajdonosa volt ennek a szállodának, ezért került bele a filmbe. De szerepelt a Zoolander című vígjátékban is, ahol divatsón jelent meg, és rengeteg tévésorozatban, mint például a Sex and the City, The Fresh Prince of Bel-Air, vagy éppen a Sabriné a tini boszorkány. A legtöbb esetben gazdag üzletember karaktert alakított, ami nem volt túl nehéz feladat számára. A producerek azért hívták gyakran, mert Trump neve már a 80-as, 90-es években is eladhatóságot jelentett. Egy interjúban Trump elmondta, hogy sosem kért pénzt ezekért a szerepelésekért, inkább a publicitás és a szórakozás motiválta. A Saturday Night Live műsorban is többször vendég volt, ahol önmagát parodizálta. Érdekes tény, hogy amikor politikus lett, sok producer visszavonta vagy kivágta Trump jeleneteit a régi filmekből és sorozatokból. A Reszkesetek betörők jelenete azonban olyan ikonikus lett, hogy azt nem tudták törölni. Hollywoodban Trump cameo királyként volt ismert, mert mindig profi volt és sosem okozott problémát a forgatásokon. Ikonikus séró. Trump hajviseletéről rengeteg pletyka és mítosz kering, de a valóság ennél érdekesebb. Ellentétben a közhiedelemmel Trump nem viselhet parókát, ez saját haja, bár speciális technikával készül. Az ő fodrásza, Émiles éveken át dolgozott vele és elárulta a titkot. Trump haja valójában egy bonyolult, úgynevezett átfésülés technikával van megformázva. A haj hátulról és oldalról van előrefésülve, majd hajlakkal fixálva. A szín nem természetes, professzionális hajfestékkel érik el ezt az aranyszőke árnyalatot. Trump naponta minimum fél órát tölt a hajával, és mindig magával visz hajlakkot és kisfésűt. Egy alkalommal, amikor erős szél fújt és Trump haja felállt, az egész internet mémeket csinált belőle. Trump maga is viccelődött ezen, és egy választási kampányrendezvényen még meg is mutatta a közönségnek, hogy valóban saját haja. A hairstylistok szerint Trump haja valójában vékony és ritka, ezért van szükség erre a speciális technikára. Érdekes, hogy Trump hajstílusa, már a 80-as évektől ugyanaz, sosem változtatott rajta. Egy fodrász szerint Trump azért ragaszkodik ehhez a stílushoz, mert ez része a personal brandjének, és félti, hogy ha megváltoztatná, az emberek nem ismernék fel. Make America Great Again. Donald Trump 2025. január 20-án lett beiktatva az Egyesült Államok 47. elnökeként, ezzel történelmet írva. Trump az első amerikai elnök, aki nem egymást követő ciklusokban töltötte be ezt a tisztséget, korábban csak Grover Cleveland volt hasonló helyzetben a 19. században. Mindössze az első hónapokban 164 végrehajtói rendeletet írt alá, ami rekordszámnak tekinthető. Az újbóli elnökségének első napjaiban olyan témákkal foglalkozott, mint bevándorlás, kereskedelem, energia és a szövetségi alkalmazottak helyzete. Áprilisban nemzeti vészhelyzetet hirdetett ki, és 10%-os vámot vetett ki minden országra, amely jelentős gazdasági hatásokat eredményezett. Trump második elnöksége sokkal tapasztaltabban indult, mint az első, hiszen már ismerte a washingtoni rendszert. Érdekes, hogy most több családtag dolgozik vele együtt, mint korábban. A politikai elemzők szerint Trump most sokkal stratégikusabban és célzottabban hozza meg a döntéseit. Az első 100 napban több mint 100 törvénytervezetet nyújtott be a kongresszusnak, ami szintén rekordot jelentett. Trump gyakran hangsúlyozza, hogy ez a greatest comeback in political history, a politikai történelem legnagyobb visszatérése. A második elnöksége során Trump célja, hogy népszerűségét olyan szintre emelje, hogy az amerikaiak számára generációkon át meghatározó legyen. A luxus a minimum. Trump számára a luxus nem csak életstílus, hanem üzleti márka is egyben. A Trump Towerben található penthouse több mint 200 négyzetméteres, és minden bútor arannyal van bevonva vagy aranyszínű. A lakásban több mint 15 millió dollár értékű műtárgy található, köztük eredeti Monet és Renoir festmények. Trump ágyának kerete is aranyozott, és még a mosdókagylók is aranyszínűek. Érdekes, hogy Trump sosem alszik hotelekben, még üzleti utakon sem, mindig saját ingatlanában vagy magánrepülőgépén. A magángépe, a Trump Force One, egy Boeing 777-es, ami teljes egészében át lett alakítva. Aranyszínű övek, bőrülések és saját étkező van benne. Trump gardróbja is lenyűgöző. Több mint 300 öltöny van a szekrényében, mind olasz tervezőktől. Sosem hord ugyanazt az öltönyt kétszer ugyanazon az eseményen. A cipői mind kézzel készítettek, és minimum $1500 kerülnek darabonként. Trump szerint a luxus része a personal brandnek, és aki sikeres akar lenni, annak úgy is kell kinéznie.
Egy alkalommal azt mondta, ha már sikeres vagy, miért ne élveznéd? Az élet túl rövid ahhoz, hogy középszerű dolgokkal vedd körül magad. A kritikusai szerint ez túlzás, de Trump számára ez természetes. Mielőtt folytatnánk, számomra majdnem ugyanennyire meglepő tény, hogy a videó nézők több mint 90%-a nem iratkozott fel a csatornára. Szóval, ha érdekelnek az ilyen típusú videók, kérlek iratkozzatok fel, ezzel is támogatva a munkámat, hogy minél több és minél érdekesebb videókat tudjak készíteni nektek. Szóval nyomj rá a feliratkozás gombra. Trump és a social media. Trump társadalmi média használata forradalmasította a politikai kommunikációt világszerte. Első elnöksége alatt naponta átlagosan 12 tweetet küldött ki, ami összesen több mint 25 000 tweetet jelent. A legtöbb tweetje hajnali 2 és 6 között kelt ki, amikor a legtöbb amerikai aludt. Trump gyakran reagált élő televíziós műsorokra valós időben, ami páratlan volt a politikában. A legfelkapottabb tweetje több mint 700 000 retweetet és 1,5 millió lájkot kapott. Twitter később letiltotta Trump fiókját, ami óriási vitát váltott ki a szólásszabadságról. Trump válasza az volt, hogy saját social media platformot, a Truth Social-t hozta létre. Érdekes statisztika, hogy Trump tweetjei átlagosan 40%-kal több interakciót generáltak, mint bármelyik más politikussé. A média folyamatosan követte és elemezte minden bejegyzését, ami gyakorlatilag non-stop sajtójelenlétet eredményezett Trump körül. A politikai szakértők szerint Trump újra definiálta, hogyan kommunikálnak a vezetők a választóikkal. A Twitter részvények értéke is nőtt Trump elnöksége alatt, mert olyan sok ember használta a platformot, hogy kövesse őt. Most, hogy visszatért a politikába, Truth Social lett az elsődleges platformja, de néha még mindig posztol a mára már X-nek keresztelt Twitteren. A fiatalabb generációk számára Trump posztolási stílusa lett a norma a politikai kommunikációban. Az ingatlan birodalom. Trump ingatlan birodalmának felépítése már az apjától, Fred Trumptól kezdődött, aki Queens és Brooklyn területén épített megfizethető lakásokat. Donald azonban Manhattanre koncentrált és luxusfejlesztésekbe fektetett. Az első nagy áttörése a Grand Hyatt Hotel volt Manhattanben, amit 26 évesen szerzett meg. Ez a projekt bebizonyította, hogy Trump képes nagyban gondolkodni és végrehajtani a terveit. A Trump Tower építése volt a karrierje legfontosabb pillanata. Ez lett a zászlóshajó projektje és személyes lakhelye is. Az építése során Trump innovatív marketing technikákat használt, hírességajánlásokat, elegáns marketinganyagokat és exkluzív eseményeket szervezett. Trump márkája hamar a luxus és siker szinonimája lett New Yorkban. Az érdekesség, hogy Trump gyakran túlértékelte a vagyontárgyait. Egy alkalommal a Trump Towert $1 milliárd értékelte, míg független értékbecslők csak 500 millióra. A Trump Organization végül világszerte terjeszkedett. Golfpályák, szállodák, lakóépületek több mint 20 országban. Azonban nem minden projekt volt sikeres. A Trump Taj Mahal Atlantic Cityben csődbe ment. Az üzleti modellje egyedi volt. Gyakran nem az ő tulajdonában voltak az épületek, hanem licencszerződéseket kötött, ahol mások fizettek a Trump név használatáért. Ez zseniális húzás volt, mert minimális kockázattal maximum profitot ért el. Trump, mint márkanév. Trump üzleti karrierjének egyik legérdekesebb és legfurcsább része, hogy szinte mindent megpróbált eladni a saját nevével, sokszor sikertelenül. A Trump márkanév alatt olyan meglepő termékek jelentek meg, hogy az ember alig hiszi el. Például volt saját márkás palackozott vize is, Trump Ice néven, ami 2004-ben indult, de 2010-re megszűnt, mert nem volt rá nagy kereslet. Bár néhány Trump szállodában még ma is lehet ilyen vizet kapni. A reklám szerint ez a víz a világ egyik legjobb forrásvize volt, de szakértők szerint alig volt benne ásványi anyag, és olcsó műanyag palackban árulták, tehát nem volt különleges. Ráadásul Trump állítólag nem fizetett a gyártónak, ezért a cég beperelte őt. Hasonló sorsra jutottak a Trump Sticks nevű drágahúsok is, amelyeket 2007-ben kezdtek árulni. Ezeket csak egy különleges boltban és egy tévés vásárlási csatornán lehetett kapni. A húsokat nem találták rossznak, de túl drágának tartották, ezért 2 hónap után leállították az árusítást. Amikor Trump később egy sajtótájékoztatón mutatta be a termékeket, a húsok, amiket felmutatott, valójában nem is a Trump Sticks márkához tartoztak, hanem egy másik helyről származtak. De ez még nem minden.
A Trump márkanév alatt volt fagyizó, italbár, parfümök, gyűjthetőkártyák NFT formájában, sőt még saját tornacipője is lett 2024-ben, amit Never Surrender High Topnak neveztek el. Az egyik legfurcsább eset az volt, amikor Trump 2015-ben elküldött egy üveg saját márkás vizet politikai ellenfelének, Marco Rubiónak, amiért az megjegyzést tett arra, hogy Trump sokat izzad. Ma már ezeket a termékeket nem lehet kapni a boltokban, de néhány régi darab még fellelhető például az eBay-en, és sokan gyűjtik őket érdekességként. Összességében úgy tűnik, Trump üzleti stratégiája az volt, hogy mindenre ráírta a nevét, függetlenül attól, mennyire volt jó a termék. Ez a gondolkodás később a politikai pályafutásában is megjelent, ahol a név és a márka legalább olyan fontos lett, mint a tartalom. Nos, ez volt a mai videó Donald Trumpról. Remélem tetszett, és nektek is okoztak meglepetést. Én például nem gondoltam volna, hogy sosem ivott alkoholt az életében. Feltétlenül iratkozzatok fel a csatornára, ha még nem tettétek meg, mert hetente jönnek az új érdekességek ismert emberekről. És most jön a szokásos kérdés. Írjátok meg kommentben, hogy melyik volt a kedvenc részetek a mai videóból. Na és ami még fontosabb, írjátok meg azt is, hogy kiről szóljon a következő videó. Lehet akárki, politikus, színész, sportoló, zenész, influencer, bárki, akire kíváncsiak vagytok. A leggyakrabban kért személy lesz a következő videók egyik főszereplője. Addig is vigyázzatok magatokra, és találkozunk a következő videóban.